Sziasztok, én Bence vagyok, és ebben a videóban reverse-özni fogunk, ki hogy mondja. És hát nem azt mondom, hogy nem rékeztem, de nem vagyok a legjobb benne. Szóval főleg, hogy most így laggolok is amúgy. Szóval elég rossz lesz. Akkor indítsuk egy meccset, és ha jó lesz, akkor játszani fogok még, de ha annyira nem lesz jó, akkor meg egy picit telefonról fogok játszani, ami itt van mellettem, nem messze. Szóval ezt így bekapcsolom, és így tudunk így is játszani, és egy kicsit akkor lejjebb ezt a fényerőt is. Ja, még kicsit lejjebb is veszem. Ja, jó lesz. Várjátok. Ajaj. Az úgy baj. Na, belagoltam. Sajnálom, gyerekek. Na most már játszani fogok normálisan. Hűszi, nem lesz a legjobb egyébként, hogy ennyire lagol. Nem a legjobban játszok, de azért megteszi a hatást. Pár haveromat kirédzseltetem. De. És én már 83 leveles, ott láthattátok a mellettem. Amúgy ott, amikor a kezdőképernyőben volt izélve, hogy igazi magyar, vagy igazi magyar Falin. 30 HP-mre, nem baj, ez egy GG. Szabi Rudi, ez magyar, szóval GG neki. Hát, ha néz engem amúgy, ezek benne van egy videómban. Nagyon jó játszik. Szép. Nem baj, menni fogunk még egyet, semmi baj. Szóval beteg vagyok, és ezt még meg kell vágnom ezt a videót majd. Szóval, ja. Ez jó. Nyolcvannyolc level lesz, szóval már jól játszik ez. Nincs. De szép volt. GG. Sniper. Na. Ezzel le kéne hozzuk. Nagyon jó. Egyszerűen fantasztikus. Csak ne fogy ezt le, ne csészelezik. Jó, szép volt. Jó. Ez gyönyörű volt, ez jó meccs volt egyébként. Bocsánat, ha hangos a írkálások a csoportban, mert a Snapen is írkál, nekem Messengeren is. Szóval készre hely vagyok. Most megyünk 3v3, Mirror 3v3-et, és kiírom, hogy ezé. Vagyis hát kis betűvel ez van, ezé, és akkor azt írja ki magától, hogy play-ed, vagy ezé, play-ed. Oké. Na, keresi a lobbit, ahova majd be fogok menni. És hát akkor reméljük, hogy a következő kört azért le kéne húzni, mert hát az sem olyan nem hozzuk le, de tudjátok, jobb, amikor lehozzuk. Ez úgy ilyen hosszú videó lesz, de én megvágom, és akkor annyira nem lesz hosszú. Meg lesz benne ilyen speedrun, vagy gyorsabban jelen
élne gyorsabban, és amikor megölöm meg, akkor gyorsan bele, vissza normálisan is, tudjátok, ilyen jó. És nézd, megint ilyen magyar szerversen belőle egyébként, gondolom én. Jó, nagyon jó a csapattársam, nagyon jók a csapattársam, az egyik valami Timer. Ott van az egyik. Jó, az egyiket megöltem, nagyon csicsi. Az egyik halott, még van. Még van a kettő csapattársa. Snipert kezembe veszem gyorsan. És hátulra megkerülöm őket, megölöm valamit. Bújta hol van? Kempelnek? Nem a legjobb dolog kempelni egyébként. Ezt utálom ebből a játékban, hogy valaki nagyon kempel, csak kempelni tud. Hogy miért ezek? Hogy mindenhol keressük amúgy, de... Sehol nincsenek. Semmi baj, csak találjuk meg őket. 27-26 másodperc van már csak hátra. És ezek az egyik már megvan. Az utolsó az nagyon kempel. Az egyik az itt volt. Itt vannak. Bro, az hol van? És figyelj, mindjárt előjön. Nézd, milyen vizét kapunk. Shotgunt! Meg egy shortit. Na jó. Jó a szembe, gágyi. Jó szép volt, Gigi. Nem baj, meghaltunk, gyerekek. Csak lehozza. Nagyon jónak tűnik egyébként. Hát egyébként jó is. Ez már nem magyarok, szerintem. Vesztettük ezt a kört. Nem baj, nem baj. A telefonosoknak az a jó, hogy autofire van is, úgyhogy... Nagyon fincsi, nagyon. Jó, az egyik leasszisztoltuk. És én leasszisztoltam. Jó, szép Gigi. A repemet ne nézzétek, szóval, hogy csak így beállítottam. Hú, belevarom így. De ne dobáljátok már ember. Jó, és jó. Nem a legjobb ezért menekülni egyébként, szóval gyerekek, inkább ha rivárszoztok, akkor inkább menjetek harcolni, ne kempeljetek, mert annak semmi értelme nincs. Újra töltem, úgy addigra meghalok. Megölöd. Az mondjuk szépen. Ugorjunk. Mi az, hogy nem kapja? Na, íja az a jó, mondjuk amúgy. Bowmastering.
Jó. Itt lesznek nyitások, úgy látszik. Jó, G. G to the G. Srácok. Na, megint kaptam daggers. Azzal megdögölnek. Milyen nagyon van, és tegnap vettem a daggers-t. Ez így megvan. Jó! Nem. Jó, granátám csinálom. Ez gun, extra gun. Ez mindegy. Tesó, ne vakítsatok már be! Meglepi, hopp. Nem látok. Jó. Már csak ez az egy ember van életben. Ez az! És most egy kis nyitás fog következni amúgy. Rengeteg cuccot kaptam. 20. Persze, olyan nyitások lesznek most veszek egy pár... 4 ilyet. És akkor 9 ilyen valamit fogunk kinyitni, amit... És 8-at plusz 1-et. Na várjátok, hogy befejtem. De jó skin kaptam a izére, amit nem használok. Akkor még van egy ilyen jolly chest. Ebből megnézzük, mit kapunk. Slash. RPG-re kaptam ezt a carbon. Ez mi ez a carbon? Jöjj. Ha mondjuk ez jól néz ki, de csak is ez a tropi marad. Akkor még kaptam, azt hiszem, Z-re, ilyet. Nem, erre nem kaptam semmit. Uzira, arra kaptam. Jaj, Midnight-et. Nem kell, revolverre kaptam egy skint. Ezt gyorsan ráteszem, hogy ne tűnjek ilyen botnak. Pedig az ők. Ezt tegnap csak kaptam, ezt a gingerbreadet, ez az mind nagyon jól néz ki. Cheesebre azt hiszem nem kaptam semmit, de valami 3-at új van. Ezt kaptam. Na, ezt rá is tesszük. Akkor... Fist. Erre kaptam valamit. Hú, erre kaptam másokat. Kaptam egy ilyet, meg egy ilyet. Esküszöm, inkább ezt teszem vissza rá. Fú, fekete. Na és a gombá. A smooth gránátra kaptam egy nagyon jó skint. Azt láttam. Nem is ez volt ott az a képen. Ezt lehetne még nyitottam. Amúgy lehetséges. Festival Light. De jó, ez jó lesz. Meg a... mi? A sima gránáton is van valami skin. Még hogy mennyi. Ugye erre kaptam egy ilyet. Ez jól néz ki. Egy ilyet. Hát, ugye ez is jó. Egy ilyet. Ez már nem tetszik. Egy ilyet, ez tetszik. Ez tetszik még, ez tetszik. Meg egy ilyet, ami nem fog tetszeni nekem, már tudom. Gratulálok, ezt tudtad. Ez a Monster, ez a legjobb mindre. És hát amúgy ennyi lett volna. Szóval, ja, ennyi lett volna ez a videó, ha tetszett, akkor lájkoljátok és iratkozzatok fel a csatornámra, mert ez is megy vissza a csatornára, szóval sziasztok!